Jön a tavasz, megy a tél. Gyakorolják a gyerekek a télűző éneket, nem sokára ugyanis kiszebábút égetnek, hogy mi hamarabb elérkezzen a tavasz. Alapvetés, hogy a népszokásokat nem lehet elég korán megtanulni. Hozzátartozik identitásunk megőrzéséhez, hogy aztán generációkon át örökítsük tovább. A Felsővárosi Általános Iskola ezt tűzte ki célul, amikor elhatározták, hogy a következő tanévben hagyományőrző osztályt is indítanak. Bátor jelentkezőkből pedig nem volt hiány. A kiszebábokat elégetik, hogy előzzék a telet. Szeretnél már, hogy vége legyen a télnek? Nagyon szeretném. Tavasszal mit fogsz csinálni? Hát, játszani. A hagyományőrző osztály tulajdonképpen ugyanazt a tananyagot tanulja, mint más osztályba járó társaik, csak éppen kiegészítve egy-egy aktuális népszokással, hagyománnyal. Ezeket aztán föl is elevenítik, úgy, mint ahogy most az ősi magyar télűző rituálét. Úgy lehet megtanítani velük, meg megszerettetni, hogyha a test közelbe hozzuk ezeket a hagyományokat, ha kipróbálhatják, eljátszhatják a játékokat, gyermekjátékokat, elénekelhetik a régi népdalainkat, gyermekdalainkat, olyan dalokat, amik együtt jártak a régi hagyományokkal és népszokásokkal. A gyerekek hamar megtanulták a ritmusos mondókát, így aztán a bábú éget, a telet pedig, még ha egy hétig várnunk is kell rá, eltemethetjük.